Elnézést, kókusz van? Kókusz nem volt és nem is lesz. Miért nem? Azért, mert te olyan hülye vagy, hogy csak estére jut eszedbe az, hogy jó reggel. Aha. Ezért? És mikorra várható? Süket maga? Mondom, nincs kókusz. És olyan gömbölyű barna gyümölcs, aminek szőrös a külseje? Nincs. Banti sincsen? De figyelj, te állat. Nincs, nem volt és nem is lesz kókusz. Nincs. Tessék mondani, kókusz van? Kókusz az nagyon drága, azért nincsen. Ha lenne, akkor olcsó lenne? Nem tudom. Magyarországon nem is terem kókusz. Hülyeség. Mert akkor hogy emulgálják bele a Bounty-ba a kókusz? Ez nem is igazi kókusz. De mert kókuszíze van. Maga olyan önfejű, mint a unokám. A múltkor küldöttek ilyet valami Obi-Wan Kenobi lézerpuskája, vagy micsoda meg. Transformer lézerkard, meg ilyenekkel lettettek neki. A Obi-Wannak nem is puskája van, transformerek meg nem használnak kardot, mert azok átalakulnak, és senki nem tudja legyőzni őket. No. Gyereke van? Van, de nincs itt. Miért? Hát igen, manapság nehéz adekvát párkapcsolatot létesíteni. Az üres fészek effektus tükrében. Mivel foglalkozik maga? Gyors és gépkocsi vezető vagyok. Azzal keresi a kenyerét? Nem, én kókuszt keresek. De olyat, ami fehér és reszelékállaga van. És kék. Zacskója. Ja, hát olyan van a közértbe. Azt mondhatta volna, eddig is csókolom. Anya, vedd meg nekem a kókuszt, és azt az autóbuszt. Nem vegyek semmit én neked. Miért vagy te csökönyös néni, nem szeretem nézni. Várd meg a fekete pénteket. Minden lépésem kókusz, minden nézésem kókusz, minden kérdésem kókusz. Francia, te megadta hülye kókusz. Kókusz, hol van? Megyünk valahova, jaj de jó, hova megyünk? Kérek egy jegyet Wisconsinba. Egy kőbánya kitpett állomát. Akkor köki.